fővárosa. Sokkal élhetőbb és emberközelibb városkának tűnik, mint Bangkok. Akkora mákunk van, hogy ma van az év 12. teliholdja, percre pontosan, ami azt jelenti, hogy ma van a tájok legnagyobb ünnepe, aminek az a neve, hogy Loy Krathong. Most nézzünk kicsit utána, hogy mi is ez a Loy Krathong. Mai nap a vízünnepe, petárdákkal és virágokkal fejezik ki tiszteletüket a víz iránt. Tájuk régen a vizek urainak gondolták magukat, hiszen ilyen cölöpökön álló házakból építettek városokat a folyókra, és nem véletlenül híres, világhíres azóta is a vízi piac. Vannak kívánságaink, úgyhogy veszünk szépen kívánságballont, amit fölküldünk a Jóistenhez vagy a Big Budához az égben. A papírlufi megtelik levegővel, a ballon fölemelkedik az égbe, és felszáll a kívánság. És azt kívánjuk, na hát szálljon a kívánság! ขอให้มาด้านซ้ายมือที่แพนะครับถ้าท่านปล่อยตรงนั้นนะครับลอยกระทงนะครับเมื่อท่านลอยเสร็จแล้วขอให้ท่านถอย Megy a tűzijáték földön, vízen, levegőben. Bár hagyományosan ilyen kis banántörzsből készült cuki, úszó, virágtortákat tesznek vízre a tájok, füstölővel és gyertyával. Óriási szél van, a gyertyát nem sikerült meggyújtani, de bízunk benne, hogy elegendő lesz így is. Hát akkor mindenkinek boldog Loy Krathongot! Kipróbálom én is a tradicionális módszert. Hát mindenki másképp csinálja, a hidról izgalmasabb volt. Tájföld egy olyan ország, ahol a tündéri 40 kilós kis vágott szemű barna lányok mindenáron jégkockát akarnak rakni a sörödbe. Nem tudjuk pontosan, hogy miért, de most az ő egészségükre fogunk írni. Na meg a tietekre, srácok, oda-haza! Kár, hogy nem vagytok itt, bla bla bla, jó lenne, ha gyűjtenétek már arra a repjegyre, pedig még nem itunk. Úgyhogy